Come on, let's preach a little bit. All right, we're glad to be here again today. Örülök, hogy újra itt lehetünk most, mai napon is. The most important decision anyone can ever make is to receive Christ as your Savior. A legfontosabb döntés, amit bárki meghozhat, hogy elfogadja Jézus Krisztus, mint személyes megváltóját. But the second most important decision you ever make is who you marry. De a második legfontosabb döntés ezután, hogy kivel kötöd össze az életedet, kivel lépsz házasságra. Because so much of our lives are involved in husband-wife relationships. Mert az életünknek olyan nagy részét teszi ki a férj-feleség kapcsolat. And so it's good to know what we're supposed to be doing. Tehát jó tudni, hogy mit is kéne csinálni. You know, a job description is always good when you start a new career. Amikor az ember új munkába fog, akkor nagyon fontos tudni a munkaleírást, a munkaköri leírást. I remember when I was in Bible college and I was hired to do at a particular company there. Emlékszem, amikor a Biblia főiskolára jártam, és elkezdtem dolgozni egy cégnél emellett. And they said, now this is your table, this is where you'll be working. És azt mondták, hogy itt az asztalod, itt fogsz dolgozni. I said, wonderful. És azt mondtam, csodálatos. What am I supposed to do? Mi lesz a feladatom? This is your table, this is where you'll be working. Azt mondták, ez az asztalod, itt fogsz dolgozni. You already told me that. Ezt már mondtátok. What is my job? De mi a feladatom? What am I supposed to do? Mit kell csinálnom? No one ever showed me what I was supposed Senki nem mondta meg, hogy mit kéne csinálni ott az to do. You asztalon. talk about ambiguity. You talk about aimless. You talk about I didn't know what my function was. Tehát akkor beszél, vagy ezt lehet annak nevezni, hogy homályos munkaköri leírás, meg tétovaság. Azt sem tudtam, hogy mit kell csinálnom. I did not last very long at that job. És azon a munkahelyen nem húztam sokáig. And many marriages are like És sok házasság is ilyen. what is our purpose? What's our function? Mi a célunk? Mi a szerepünk? What are our responsibilities? Mik a felelősségeink? Well, Ephesians chapter 5 is a tremendous job description. Az Efézus 5. rész, ez egy kiváló munkaköri leírás, hogy úgy mondjam. And the whole key to what we're going to study really is in Ephesians 5:18. És az Efézus 5:18-ban van a kulcsa annak, amit szeretnénk Be tanulmányozni. filled with the Spirit. Hogy teljesedjetek be Szent Lélekkel. You realize how important being filled with the Holy Spirit is in your marriage? Tudjátok, milyen fontos a házasság szempontjából betöltekezni a Szent Lélekkel? Because even as a saved person, we can live so much of our lives in the flesh. Mert még egy megtért ember is annyira élhet a testben, And your flesh will always gravitate toward unbiblical philosophy. és a test az mindig a nem biblikus gondolkodásmód felé vonzódik. See, this world system and the Word of God are diametrically opposed. Mert a világ rendszere és Isten igéje szöges ellentétben állnak egymással. And so this world has a philosophy about the role of husband and wife. Tehát a világban van egy filozófia a férj és a feleség szerepéről. The world has a philosophy about how you're supposed to rear children. A világ filozófiája megvan arról, hogy hogyan kell gyermeket nevelni. This world will have a philosophy about the role of women in the church. És a világnak van filozófiája az asszonyok szerepéről a gyülekezetben. And we could give many more illustrations of that. És több példát is mondhatnék. So you are either going to gravitate toward God's Word and biblical philosophy or what the world considers is what's right. Tehát vagy Isten igéje felé fogsz vonzódni, vagy pedig afelé, amit a világ helyesnek tart. So we want to be filled with the Spirit. Tehát szeretnénk betöltekezni a Szentlélekkel, And fulfill the will of God for our marriages. hogy Isten akaratát betöltsük a mi házasságunkra nézve. Being filled with the Spirit is going to produce several things in your life. Mert hogyha betöltekezünk a Szentlélekkel, annak több eredménye, kimenetele is lesz. It's going to produce a song in your heart, verse 19. 19. versben látjuk, hogy ez egy éneket rak a szívedbe. It's going to produce a thankful spirit in verse 20. A 20. versben hálás lelkületet eredményez. Verse 21 is going to produce a submissive spirit. A 21. versben pedig egy engedékeny, vagy engedelmes We're lelkületet going to szül. submit ourselves one to another in the fear of God. Hogy engedelmesek legyetek egymásnak Isten félelmében. Only saved
people are going to be able to accomplish what I'm going to preach this morning. Amiről ma délelőtt prédikálni fogok, az csak megtért emberek életében valósul. What I'm about to preach is totally foreign to the mind of unsaved people. Amiről most prédikálni fogok, az teljesen idegen az elveszett emberek gondolkodás módjához képest. And so we have 4 different areas of spirit-controlled submission. Tehát 4 területét fogom megnevezni, olyan területeket, ahol a Szentléleknek alá kell rendeljük magunkat. In this greater context, 4 relationships. Ebben a kontextusban 4 kapcsolatot. Verse 22 is wives. A 22. vers a feleségekhez Verse szól. 25 is husband. 25. a férjekhez szól. Chapter 6 verse 1 is children. A 6. rész első verse a gyermekekhez szól. Chapter 6 verse 5 are servants or slaves. És a 6. rész 5. vers a szolgákhoz. And so we're interested in the first 2 of these relationships. Minket az első 2 fog ma érdekelni ezek I'm közül. going to talk to the wives this morning, right now. Tehát most szeretnék szólni a feleségekhez. And we'll have our split session. Utána lesz majd a külön And then óra. I'll come back and I'll deal with the husband. És utána, amikor visszajövünk, folytatom ezt a prédikációt és szólok a férjekhez. Are you wives wondering what I'm going to preach to your husbands when I get them alone? Tehát feleségek azon tűnődtek, hogy majd amikor egyedül leszek a ti férjetekkel, mit fogok nekik prédikálni? Well, you read 1 Peter 3:7, dear ladies, and you'll know what I'm going to tell Hölgyek, you. olvassátok el az 1 Péter 3:7-et, és akkor tudni fogjátok, hogy mit mondok nekik. I'm talking about 2 gifts that every husband can give to his wife. 2 ajándékról fogok beszélni, amit minden férj adhat a feleségének. So I hope you wives later today will say, well, I hope my husband got that because I want those 2 gifts. Tehát remélem, hogy azt fogják mondani a feleségek, hogy remélem, hogy a férjem felfogta az üzenetet, mert én is szeretnék 2 ajándékot kapni. Here we have a message from God to the wife. De itt van Istentől egy üzenet a feleségeknek So ma let's délelőtt. read verses 22 to 24. Tehát Efézus 5, 22-től 24-ig olvassuk. Ti asszonyok, a ti saját férjeteknek engedelmesek legyetek, mint az Úrnak. Mert a férj feje a feleségének, mint a Krisztus is feje az egyháznak, és ugyanő megtartója a testnek. De miképpen az egyház engedelmes a Krisztusnak, azonképpen az asszonyok is engedelmesek legyenek férjüknek mindenben. So wives are to submit themselves unto their own husband. Tehát a feleségek az ő saját férjüknek legyenek engedelmesek, vagyis rendeljék alá, szánják oda magukat. Is it submit in Hungarian? Same thing, right? Let me talk to you a little about that Greek word. Hadd beszéljek egy kicsit erről az eredeti szóról. I just want to hesitate 1 minute and say, I do use some Greek in my preaching. Szoktam mondani, hogy néhány görög szót feladok a prédikáció során, I don't use a lot of it de nagyon sokat nem, because you can spend a lifetime learning to obey the Hungarian. mert egész életedet azzal töltheted, hogy engedelmeskedni tudjál a magyar Bibliának. But when I was in my theological studies, I took Greek and I loved Greek. De a teológiai tanulmányaim során nagyon szerettem a görög nyelv tanulást, Greek takes a lot of time to learn. de sok időbe telik megtanulni. I wish it had been my only subject. Bár csak ez lett volna az egyetlen tantárgy. My professor thought it was my only subject. Hát a tanár azt hitte, hogy ez az egyetlen tantárgy. Translate the Gospel of John by tomorrow. Holnapra fordítsd le János evangéliumát görögre. But the Greek language was known throughout the whole world. That's why God chose to use it to write His New De Testament. az akkor ismert világon ez volt a használt nyelv, és ezért Isten ezt a nyelvet választotta az új szövetség megírásához. The Greek language is very expressive. Nagyon kifejező nyelv a görög. And it really helps us understand some very difficult passages. És segít nehezebb részeket jobban megérteni. And so the Greek word submit is hupotasso. És ez a görög szó hypotasso. Hupo is a Greek preposition under. Ez a szócska, hogy hypo azt jelenti, hogy alatt vagy alá. Tasso is a word you'll find many times in the New A Testament. tasso pedig egy olyan szó, ami nagyon sokszor előfordul. It means proper order, Azt jelenti, hogy megfelelő rend, or to properly categorize vagy something. hogy megfelelően kategorizálni valamit, vagy rendbe szedni. So wives, you are to properly categorize yourself under the authority of your husband. Tehát azt jelenti ez a szó, hogy feleségek megfelelő rendnek eleget téve a ti férjetek alá rendeljétek magatok. That thought is not popular with the world. És a világ szempontjából ez a gondolat egyáltalán nem népszerű. It's very popular with God. De Istennél nagyon is népszerű. Wives are to submit yourselves under the God-given authority in that home. Tehát, hogy a feleség rendelje magát alá az Istentől való tekintélynek abban az otthonban. And that is the husband. És ez a férj.
In fact, it says here that you are to submit to him as unto the Lord. Verse Azt 20. mondja itt, hogy úgy kell alárendelni magadat, mint az Úrnak. If you are not submissive to the authority of your husband, then you are not submissive to the Lord. Hogyha nem rendeled magad alá a férjed tekintélyének, akkor az Úrnak sem rendeled alá magadat. You rebel against the authority of your husband, you rebel against God. Hogyha lázadsz a férjed tekintélye ellen, akkor Isten ellen lázadsz. And then he says in verse 24 that you're to be submitting yourselves to your husbands in everything. A 24. versben pedig azt mondja, hogy engedelmesek legyetek a ti férjeteknek mindenben. Oh, do the Lord have to say that? Szóval az Úrnak pont ezt kellett mondania. I mean, come on, I want to submit to my son and to my husband in most things. Ugyan már nem lehetne a legtöbb dologban engedelmeskedni? In something. Nem lehetne egyes dolgokban? Oh, don't say every. Ó, de nem mondd azt, hogy mindenben. What if you know your husband's wrong? Mi van, hogyha tudod, hogy a férjed téved? I mean, he's making decisions that you know are not right. Hogy olyan döntést hoz a férjed, amiről te tudod, hogy az Oh, you helytelen. want to correct him. És ki akarod javítani. You want to resist him. És ellen akarsz állni. So I know he's making the wrong És azt decision. mondod, hogy tudom, hogy rossz döntést hoz. Do I have to submit to him then? Muszáj akkor is alárendelnem magamat? Well, yes, you do. Hát, igen. But here's what you do, ladies. Let me give you a tip. De hölgyek, hadd mondjak egy tippet. You know he's making a wrong decision. Tudjátok, hogy rossz döntést hoz. So you just go like this. Akkor csináljátok így. See, why do you go like Tehát that? miért kell úgy csinálni? Because you're ducking and let God hit him. Mert akkor lehúzod a fejed, hogy Isten szájra vágassa. You get out of the way and let God whap him right across the Tehát head. állj ki az útból, és akkor Istentől kapja a pofont eléd. So that's what you do. You have to trust God to help you. Tehát Istenre kell bíznod, hogy a férjednek segítsen. If he's wrong, God will deal with it. Hogyha a férjed téved, akkor majd Isten kezelésbe veszi. I know you want to deal with Tudom, hogy te szeretnéd kezelésbe it. venni. You want to judge him. Te szeretnéd And you megítélni. want to correct Te him. szeretnéd He kijavítani. said, well, I'm just being a good helper like you preached last Te night. azt mondod erre, hát én csak jó segítőtárs vagyok, ami tegnap este prédikáltál. To some degree, that's true. És bizonyos fokig ez igaz. But let God work on your husband. Hadd dolgozzon Isten a férjedben. You cannot change him. Nem változtathatod meg Only őt. God can change him. Csak Isten tudja megváltoztatni. The only one you can change, dear wife, is yourself. És kedves feleség, ez egyetlen ember, akit te meg tudsz változtatni, az saját magad. Maybe in some areas if you change, maybe he'll change. Lehet, hogy a bizonyos területeken te változol, akkor a férjed is változni fog. The beautiful example is the submission is that the church submits to the headship of És Christ. a csodálatos példa az, ahogy a gyülekezet alárendeli magát Krisztus főségének. And so verses 23 and 24, beautiful typology. Tehát a 23. és 24. rész gyönyörű tipológia, vagyis ilyen előkép viszony. As Christ is the head of the church, so the husband is the head of the wife and home. Amint Krisztus feje a gyülekezetnek, úgy a férj az otthonban feje a feleségnek. Same Greek word is used for both of those, hupotas. Mind a kettőre ugyanaz a görög szó, ez a hypotásszó szerepe. Let me ask you this question. Hadd tegyem fel ezt a Is kérdést. there anyone in this room who has a problem with Jesus Christ being the head of the church? Van, akinek az problémát okoz ebben a teremben, hogy Jézus Krisztus a feje a gyülekezetnek? Don't we all willingly submit to the authority of Christ in our local church? Ugye, hogy a mi helyi gyülekezetünkben hajlandóak vagyunk arra, hogy alárendeljük magunkat Krisztus főségének, vezetésének? Okay, anybody have a problem with that? Valaki ezt ellenzi? Okay, then in the same way, wives are to submit to the authority of their husband. Na akkor ugyanígy kell, hogy a feleségek alárendeljék magukat a férjük tekintélyének. All right, any ladies in this room have a problem with that? Van olyan hölgy, akinek ezzel problémája van? No, never, never. Ugyanaz már. And so let's look at some grammar. Akkor most nézzük meg a nyelvtan. You like grammar? Szeretitek? Remember we were in school, we're learning Hungarian grammar, maybe even English grammar. Magyar nyelvtanórákra, vagy esetleg angol órákra. All right, submit is a present tense imperative. Ez a szó, hogy engedelmeskedjetek, ez egy jelen idejű, felszólító módú ige. Right, these two things are essential for your understanding. Tehát ezt a két dolgot muszáj megérteni. These two things can change your life. Ez a két dolog megváltoztathatja az Change your életet. marriage, change your marriage. Megváltoztathatja a házasságot. Present tense verbs denote continuous action. A jelen idejű igék folyamatos cselekvést jeleznek. Call them linear, they're just continuous. És így nevezzük egy lineáris, tehát folyamatosan zajlik.
So what does that mean? Mit jelentsen ez? That means the wife, of course, is to continuously submit to the husband. Ez azt jelenti, hogy a feleség folyamatosan alárendeli magát a férjének. But in the present tense verb we have this understanding. Mert a jelen idejű ige ezt jelenti. Marriage is an unconditional covenant relationship. A házasság az egy feltétel nélküli szövetség kapcsolat. It is not a contract. Nem szerződés. You understand what a contract is? Tudjátok, hogy mi a szerződés? If you go to buy a home, Hogyha elmész, hogy ingatlant vásárolj, you go to the bank to get a loan, elmész a bankhoz kölcsönt igényelni, you're going to sign a bunch of paperwork. akkor egy csomó papírt alá kell írni hozzá. That paperwork says you must make this monthly payment. És ott van a szerződésben, hogy havonta ennyit és annyit kell fizetni. And if you make this monthly payment, És hogyha ennyit és annyit fizetsz havonta, you can keep the house. akkor megtarthatod a házat. But if you don't make your monthly payment, De ha nem fizetsz havonta annyit, you don't keep the house. akkor nem tarthatod meg a You házat. go to buy an automobile. Vagy hogyha veszel autót, You go to the bank. elmész a bankba, You say, I want to make a loan to buy an automobile. azt mondod, hogy hitelt szeretnék fölvenni egy All right, autót, please sign here. és mondják, itt kell aláírni. And what you're saying is, I will make the monthly payments for this És az automobile. aláírásoddal hitelesíted, hogy havonta ennyit és annyit fogok You fizetni. don't make the payments, they come and take your automobile És away. hogyha nem fizeted, akkor elviszik a kocsidat. It's a contract. Ez egy szerződés. A contract says if you do what you're supposed to do, then they will do what they're supposed A to do. szerződés azt jelenti, hogy ha te megteszed a te feladatodat, akkor ők is megteszik, amit ők ígértek. That works in the business world. Így működik az üzleti világban, It works with making purchases. így működik a vásárlások But során. that is not God's intention in marriage. De Istennek nem ez a szándéka a But I házasságban. assure you, that is the world's understanding of marriage. De biztosíthatlak, hogy a világ így értelmezi a házasságot. Most unsaved people enter marriage with a contractual mentality. A legtöbb hitetlen ember úgy köt házasságot, hogy ez egy szerződés. It's not until death do us part. Nem úgy, hogy amíg a halál el nem választ, It's I will stay in this marriage as long as he does what he's supposed to do. hanem addig maradok ebben a házasságban, amíg ő is azt teszi, amit neki kell. Or I'll stay in the marriage till she stops doing what she's supposed to Vagy do. amíg a feleségem így és úgy nem fog tenni, vagy nem tenni. In a contractual marriage, you say, well, if you do what you're supposed to do, then I'll do what I'm supposed És to egy do. szerződéses házasságban ez így van, hogy amíg te azt teszed, amit tenned kell, addig én is azt teszem, amit nekem tennem kell. The sad truth is that philosophy creeps inside saved marriage. De a szomorú igazság, hogy ez a fajta gondolkodásmód befurakodik a hívők házasságába is. But what if your husband doesn't treat you the way you think you ought to be Mi van, treated? hogyha a férjed nem úgy bánik veled, ahogy te azt elképzelted? Is he violating your contract? Megszegte a szerződést? Or are you in an unconditional covenant relationship? Vagy pedig felfogod, hogy ez egy feltétel nélküli szövetséges kapcsolat? Counseled many married couples who were in I was a pastor, they were in my church. Amikor lelkipásztor voltam, sok-sok gyülekezeti házaspárnak adtam tanácsot. And as they're seated before me telling me their problems, És amit ott ülnek velem szemben és mondják a problémáikat, it's very obvious they are in a contractual marriage. nagyon nyilvánvalóvá vált, hogy ők egy szerződéses házasságot képzeltek el. They do not understand God's philosophy of marriage, which is unconditional covenant És relationship. nem értik Istennek a felfogását erről, hogy ez egy feltétel nélküli szövetség. I had a couple seated before me one time. Ült előttem egy házaspár egyszer, She's crying, the woman's crying. sírt a feleség, And she kept crying out, I want out! I want out of this marriage! I want out! és azt mondta, hogy kiszállok ebből a házasságból, elegem volt. This man violated my contract. És azt mondta, ez az ember megszegte a szerződést. So I want out of the marriage. Tehát kiszállok a házasságból. How about that? Do you ever think that? De ti szoktatok ilyet gondolni? Well, I'll submit to my husband as long as he does what he's supposed to do. Hogy alárendelem magam a férjemnek egészen addig, amíg ő azt teszi, amit neki tennie kell. He doesn't treat me right, I'm not submitting to his authority. Ha nem jól bánik velem, akkor pedig nem rendelem alá magamat a tekintélyén. That is satanic. Ez sátán. That is the world. Ez a világ. That's not God. Ez nem Istentől való. That's the flesh. Ez a test. That is not in the spirit. Ez nem a lélek szerint van. You see, you are to fulfill your covenant. Tehát ezt a szövetséget kell You kivitelezni. made vows before God or before these witnesses. Esküdt tettetek Isten és az ott megjelent tanúk előtt.
Ecclesiastes chapter 5 and verse 5. We won't going to take time to look at that. I'm just going to tell you what it És is. Prédikátor könyvében majd elmondom. God says you make vows before me and you don't keep them, you're a fool. Isten azt mondja, hogy aki ígéretet vagy esküt tesz, és nem teljesíti azokat, az bolond. There's a lot of fools out there. És nagyon sok bolond van így a világon. Don't you be one of them. De ne légy egy közülük. Understand that you're not submitting to your husband because he deserves it. Értsd meg, hogy nem azért kell alárendelni magadat a férjednek, mert ő ezt megérdemli. Many times your husband does not deserve that you should submit to his authority. Sokszor a férjed nem érdemli meg, hogy te alárendeld magadat But neki. you as the wife are going to do it anyway. De te, mint feleség, ennek dacára meg kell, hogy tegyed. Because that's a vow you made. Mert ezt az esküt And that is tetted. a continuous action covenant. És ez egy folyamatos cselekvés, ez egy szövetség. You don't remember anything else, remember this. Semmi más nem jegyzel meg, ezt az egyet jegyezd meg. Your marriage is an unconditional covenant, not a Hogy a contract. házasságod az egy feltétel nélküli szövetség, nem pedig egy szerződés. Grace. You understand the definition of grace. És értitek ezt a szót, hogy kegyelem? When God extended His grace to you, Mikor Isten az ő kegyelmét mutatta felé, He gave you what you did not deserve. azt adta, amit nem érdemeltél meg. And wives, you are to be gracious to your husband. És feleség, légy kegyes, kegyelmes a férjed felé. Submit to His authority whether He deserves it or not. Rendeld magad alá attól függetlenül, hogy megérdemli, vagy pedig nem. I'm telling you, this can change your marriage. És el tudom mondani, hogy ez megváltoztathatja a házasságot. Because your marriage is a picture of Christ and the church. Mert a te házasságot képe Krisztus és a gyülekezet kapcsolatán. Here's another question. Még egy kérdést hadd tegyek fel. When God saved your soul, was it contractual or was it covenant? Mikor Isten megmentette a te lelkedet, ez egy szerződés alapú volt, vagy egy szövetség? Do you understand the difference? Értitek a különbséget? Then what did God make with you when He saved your soul? Akkor Isten mit kötött veled a kettő közül, amikor megmentette a lelkedet? An unconditional covenant relationship. Feltétel nélküli szövetséget. God doesn't say to you, now if you keep these rules and laws, you can stay saved, but if you don't, I'm taking away your salvation. Isten nem azt mondja, hogy amíg betartod ezeket a szabályokat, addig üdvözült maradsz, de ahogy megszeged, akkor elveszem tőled az üdvösséget. Are there churches that teach that? Vannak gyülekezetek, vagy egyházak, amelyek ezt tanítják? Yes. There are many churches who teach a contractual salvation. Sok gyülekezet ilyen szerződéses üdvösséget tanít. That is satanic. Ez sátáni. That's the way the world operates. Így működik a világ. See, many people are guilty of bringing God down to the level of human logic. Sok ember vétkes abban, hogy Istent lehozza az emberi szintre. Well, I wouldn't let those people stay saved if I were God. Hát ha én lennék Isten, én nem engedném, hogy azok az emberek is a mennybe jussanak. Well, I'm glad you're not God! Hát örülök, hogy nem te vagy Isten. Losing your salvation is a human logical thing. Tehát ez egy ilyen emberi logika, hogy az üdvösség elveszíthető. You will not find it in the Word of Ezt God. az Isten igéjében nem találhatod meg. What do you find in the Word of God? De mit találhatsz Isten igéjében? You're saved by grace through faith. Hogy kegyelemből, hitáltal van üdvösség. God gives me what I don't deserve. Isten azt adja, amit én nem érdemlek. And God lets me stay saved even when I don't deserve that. És Isten megengedi, hogy én üdvös maradjak akkor is, amikor nem érdemlem meg. Do I always obey God? Vajon én mindig engedelmeskedek Istennek? No. Nem. Do I sometimes rebel against God's authority? Olykor lázadok Isten tekintélye ellen? Yes. Igen. But God in His grace and mercy lets me stay saved. De Isten az ő kegyelmében, az ő irgalmában megengedi, hogy Because üdvözült God maradjak. has made to me an unconditional covenant. Mert Isten egy feltétel nélküli szövetséget kötött That's velem. not affected by my behavior. Amit az én viselkedésem a továbbiakban nem befolyásol. Realize God loves me just as much when I'm disobedient as when I'm obedient. Tudjátok, hogy Isten annyira szeret engem, amikor engedelmes vagyok, mint amikor nem? We have that example with our own children. Ez a példa a gyermekeinkkel I is. had 3 wonderful children. 3 gyönyörű gyermekem Were van. they always obedient? Mindig engedelmesek voltak? Nem. Were there times they were rebellious? Volt, amikor lázadtak? Yes. Igen. But I love them. De szeretem őket. My love for them never changed. És az én szeretetem irántuk nem változott.
And that's the way your marriage is supposed to És be. a házasságban is ez így kell lenni. Your love never changes. Hogy a szeretetnek a ténye, az nem szűnhet meg. Gracious ladies, you're És gracious. hölgyek, így kegyelmet mutassatok a My husband's being a jerk right now. Ó, a férjem egy bunkó. You ladies, my husband doesn't deserve it, but I will submit to his De feleségükkel mondjad azt, hogy ha a férjem nem érdemli ki, hogyha így viselkedik, vagy úgy, akkor is alá fogom rendelni magam. Someday you ladies are going to stand before Jesus Christ at the judgment seat of Christ. Mert hölgyek, ti is ott fogtok állni Krisztus ítélőszéke előtt. And if he asks you, were you submissive to the authority of your husband? És azt fogja kérdezni, hogy alárendelted magad a férjed tekintélyének? Now you're going to say, well, I know I was supposed to, but he didn't deserve it, and he wasn't treating me right. És azt fogod mondani, hogy hát igen, tudom, hogy kellett volna, de nem érdemelte meg nem jól bánt velem. That's not gonna be an excuse before God. Ez nem fogja meghatni Krisztust. So that's the present tense verb. Tehát ezt jelenti a jelen idejű ige. Submit, continuous action. Hogy ez egy folyamatos cselekvés, hogy rendeld magad alá. Covenant versus contract. Ez egy szövetség, és nem egy szerződés. But this verb is also an imperative, which means it's a command. De ez az ige ugyanakkor felszólító módban van, ami azt jelenti, hogy ez parancs. Dear wives, God doesn't ask you to submit to your husband's authority, he commands you. Tehát hölgyek, Isten nem kérlel titeket, hogy engedelmeskedjetek, hanem parancsolja. Now let me tell you a little bit about the Greek imperative. Hadd mondjak valamit a görög felszólító módról. God only uses the imperative, the command, in areas that are not natural to us. Tehát Isten csak akkor használja ezt a felszólító módot, hogyha az a dolog nem automatikus. So I may come to Johanna and I command you to breathe. Tehát ide jövök Johannához, és azt mondom, hogy megparancsolom, hogy lélegezz. Breathe! Lélegezz! And I have to command her to breathe. Kell neki parancsolni, hogy lélegezzen? No, that comes very natural to you. Nem, ez természetesen jön. Do you know how many breaths you've taken since you entered this room this morning? Megszámoltad, hogy hány levegőt vettél, mióta beléptél ebbe a terembe? 1,247. 1247. No, I don't know the number. Fogalmam sincs. You don't even think about it, do you? Mert nem is gondolsz rá, ugye? Breathe in. Beszélj. Thousands of times a day. Több ezerszer egy nap. Nobody has to command you to breathe. Nem kell parancsolni neked, hogy Very lélegezz. natural for you. Mert ez természetesen jön. God only has to command you in the areas that are not natural. Isten csak azt kell, hogy megparancsolja, ami nem jön természetesen. 2 Corinthians chapter 8 and 9, you have a lot of imperatives. 2. Korintus 8 és 9. részében sok-sok parancs van. Why? Because it's 2 chapters about giving. Miért? Mert az a két fejezet az adakozásról szól. God has to command us to give sacrificial offerings to Him. Tehát Isten kell, hogy parancsolja, hogy mi áldozatkészen adjunk neki, adakozzunk. Because we do not find it natural to just sacrificially give. Mert természetesen ez nem következik, nem találjuk természetesnek, hogy áldozatkészen adjuk. What is natural to us? Mi az, ami természetes? To be selfish. Hogy önzők legyünk. I can't give tithes and offerings. Nem adhatok én tizenet, meg felajánlást. I gotta take care of me and my needs. Hát azt mondom, nekem az én szükségeimre van szüksége. God has to command you to give. Ezért Isten kell, hogy parancsolja, hogy adakozz. God has to command you to be a witness for Jesus Christ. Isten kell, hogy parancsolja, hogy bizonyságot tegyél Jézus Krisztusról. You find it very natural to go out into the streets and talk to unsaved people about their sin? Olyan nagyon természetesnek találod, hogy kimenj az utcára és beszélj a hitetleneknek az ő bűneikről? No, that's not natural. Ez nem természetes. So God has to command Hát you. Isten kell, hogy parancsolja. And so, dear wives, God has to command you to submit to the authority of your husband. Kedves feleségek, Isten parancsolja, hogy rendeld magad alá. It's not natural to you. Ez nem természetes. In fact, what is natural to the wife? Sőt, mi természetes a feleségnek? That's found in Genesis 3:16. 1 Mózes 3:16-ban. Unto the wife, God says, thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. Azt mondja, hogy te epeked el a te férjed után, az pedig uralkodik rajtad. The word desire means to stretch out after. Ez a szó, amit úgy fordítunk, hogy epekedik, ez azt jelenti, hogy kinyúlni valami után. In other words, God says this to you wives. Tehát, hölgyek, így szól hozzátok Isten, It's very natural for you to want to control your husband. hogy nagyon természetesen jön, hogy te akarod irányítani a férjedet. Am I right? Igazam van? Yeah. Yes. Are you a complete? Are you
Thank you, brother. Nem rossz vacsora. Are you a completer? Are you a completer or a competer? Most te kiegészítő vagy betétás? See, this is what's natural to you. Ez lenne a természetes reakció. This is what God wants. Ezt szeretné Isten. He said it'd be your desire to control your husband, Tehát azt, hogy epekedel és vágysz arra, hogy átvedd az irányítást a férjed felett, but he will rule over you. de ő fog rajtad uralkodni. Is that what we say, rub you the wrong way? Tehát erre szokták azt mondani, hogy nem megfelelően bánik vele. The feminists out in the world, they don't like that. Feministáknak nem tetszik ez a gondolat. Because in the unsaved world, every wife wants to control her Mert a husband. hitetlen világban minden feleség át akarja venni az uralmat a férje felett. And although that's natural for you, És habár ez természetes reakció, God commands you to do what is not natural. Isten azt parancsolja, hogy tedd azt, ami nem természetes. To continuously submit to the authority of your husband. Hogy folyamatosan rendeld magad alá a férjed To tekintélyére. respect his position. Hogy tiszteld az ő helyzetét, mint His férj. position was given to him by God himself, Mert ezt Isten adta, maga Isten, the head of the home. hogy ő legyen az otthonban a fej. And so, two things God does when you're willing to obey his command. Tehát Isten két dolgot tesz, amikor te hajlandó vagy engedelmeskedni az ő parancsának. Number one, he provides divine enablement. Először is isteni segítséget kapsz, If you would as a wife come to the Lord today, hogy a te, mint feleség, odajössz az Úr elé a mai napon. maybe first of all confess your rebellion. Először is talán megvallod a te lázadásodat, Lord, he's right. és azt mondod, hogy Uram, igaza van. I do want to control my husband. Tényleg át akarom venni az irányítást a férjem felett. And I often compete with his authority. És gyakran küzdök az ő tekintélye ellen. And I'm convicted of that this morning. És ma délelőtt engem meggyőzött ez. I want to obey your command. Szeretnék engedelmeskedni a te parancsod, But you're going to have to help me. de kell, hogy segíts nekem. I need divine enablement to do this. Szükségem van isteni segítségre ehhez. That's why this can only be done among saved people. Ezért mondtam, hogy csak megtért emberek körében lehetséges ez. It can only be done if you're filled with the Spirit. Csak akkor, hogyha betöltekezel Szent Lélekkel. That God will give you the divine power to accomplish His will. De Istentől megkapod ezt a mennyei erőt, hogy az ő akaratát kivitelezd. When you come to the Lord, humbly yielding yourself to that command, Hogyha alázatosan jössz az Úr elé, és alárendeled magad az ő parancsának, you will find the divine enablement you need. akkor megtapasztalod azt az isteni segítséget, amire szükséged van. Number two, God is going to reward you. És a másik, hogy Isten megjutalmaz God téged. always rewards those who obey His command. Isten megjutalmazza azokat, akik engedelmesek az ő parancsának. He'll enable you and then He'll reward you. Tehát ő segít és megjutalmaz. Being submissive to your husband is not inferiority. Ez, hogy alárendeled magad, ez nem azt jelenti, hogy te alsóbb rendű vagy. Just as being a ezer, a helpmeet, is not being inferior. Ugyanúgy, hogyha valaki egy ezer vagy és egy segítő, az nem azt jelenti, hogy ő alsóbb rendű. Being submissive to your husband is a divine order, it's a division of responsibility. Az, hogy alárendeled magad, ez egy isteni rend, és ez a felelősség megosztása. Was Jesus Christ equal with God the Father? Jézus Krisztus egyenlő az Atya Istennel? Yes. Jesus said in John 10:30, I and my Father are A one. János 10:30-ban azt mondta, hogy én és az Atya egy vagyunk. Philippians 2:5-7 says Jesus was equal with the Father. Filippi 2:5-7-ig azt látjuk, hogy Jézus, aki egyenlő Istennel, Yet even in the Godhead there was a division of responsibility. de mégis a Szent Háromságon belül megosztották a felelősséget. You want to read for them 1 Corinthians 11:3, and I'm going to wrap this up. 1 Corinthians 11:3. 1 Korintus 11:3-at szeretnénk olvasni. Just listen to this verse, 1 Corinthians 11 verse 3. Olvassuk el, 1 Korintus 11:3. Akarom pedig, hogy tudjátok, hogy minden férfiúnak feje a Krisztus, az asszonynak feje pedig a férfiú, a Krisztusnak feje pedig az Isten. And the head of Christ is God. Krisztusnak feje pedig az Isten. And yet they're absolutely equal. Mégis ők egyenlők. And yet the Lord Jesus takes a place of submission to His Father. És az Úr Jézus mégis alárendeli magát az Atyának. Jesus said, I do always those things that please my Father. Jézus azt mondta, én mindig azokat cselekszem, amiket az én Atyám akar. It's one of my great prayers. Lord, like Jesus, help me to do all things that És please az you. egyik gyakori imádságom, hogy Uram, segíts nekem, hogy én is, mint Jézus, csak az Atya akaratát szeressem cselekedni. John chapter 5 verse 30. De János 5:30,
I can of my own self do nothing, but I seek the will of my Father. Ahol azt mondja, hogy én semmit sem cselekedhetem magamtól, amit hallok, úgy ítélek, és én nem a magam akaratát keresem, hanem annak akaratát, aki elküldött engem az atyáért. Now we could read that same verse as a wife to her husband. És ezt a verset egy feleség is magát behelyettesítve elmondhatná a férjének. I do nothing of myself, but I constantly seek the will of my husband. Hogy én nem a magam akaratát keresem, hanem az én férjem akaratát. Does that mean you're inferior? Ez azt jelenti, hogy én alsóbrendű vagyok. Was Jesus inferior? Vajon Jézus alsóbrendű? No, God says there must be someone in charge that's the head. Isten azt mondja, hogy kell, hogy legyen valaki, aki vezet, valaki, aki a fej. There are certain countries that have a king and a queen. Bizonyos országokban van király és királyné. The king is the head of that country. A király az ország feje. But the queen has much honor. De mégis sok tisztességben van része a királynének. In the United States we have a president and a vice president. Az Egyesült Államokban van elnök és alelnök. Right now it's President Donald Trump, És Donald Trump az elnök, Vice President Mike és Pence. Mike Pence az alelnök. But Donald Trump would be great and wise if he would talk to his vice president and let's discuss some things together. És Donald Trump jól teszi, hogyha beszél az ő alelnökével, hogy mit tegyen. He would say, I value your knowledge and wisdom and input. És azt mondja, hogy a te tudásodat, a te tanácsaidat nagyra értékelem. When I was pastoring a church in the state of Washington, Mikor én Washington államban pásztor voltam, I was called the senior pastor úgy neveztek engem, hogy a gyülekezet pásztora, because there were other assistants. mert voltak még segéd lelkészek is. I had an associate pastor. Volt egy segédpásztor, I had a senior saints pastor. volt egy idősek szolgálatát végző pásztor. And I value these assistant pastors' understanding and wisdom. És én értékeltem az ő rálátásukat, az ő bölcsességüket. I had a staff meeting every Wednesday morning. Minden szerda reggel volt egy értekezlet, As our staff would get together. és összeült a pásztorok, összeültek. And we would discuss things together about the operation of the church. És megbeszéltük a gyülekezet működését. Somebody has to be in charge. Valaki kell, hogy legyen a vezető. But that doesn't mean the wife's inferior. De az nem azt jelenti, hogy a feleség egy alsóbrendű alak. Now let me make a final thing. In conclusion, Most akkor zárásként végezetül, anyám fél, God chooses the word hupotas or submit rather than the word obey. Isten azt a szót használja, hogy hypotásszó, és nem pedig egy másik szót, a görögön azt jelenti, hogy engedelmeskedni. There's a reason why God uses the word submit rather than the word for obey. És Isten nem véletlenül használja ezt a szót, hogy alárendelni, és nem azt, hogy engedelmeskedni az eredeti nyelven. Now God will in other passages tell the wife to obey her husband. Másik versekben mondja azt az ige, hogy a feleség engedelmeskedjen a férjének. One of those is in Titus 2. Mondjuk a Titus második fejezetében. Husbands obey your husband. Szóval Wives obey, yeah, that's like Mr. and Mrs. Cowell. Wives obey your husband. tehát, hogy feleségek, engedelmeskedjetek a ti férjeteknek. So, but why not obey in this passage? De miért nem az az eredeti görög szó van itt, hogy engedelmeskedj? Well, because in chapter 6, verse 1, it says, Children, obey your parents. Mert a 6. rész első versében az, hogy ti gyermekek engedelmeskedjetek a szüleiteknek. Your wife is not your child. Tehát a feleséged nem a gyereke. I can't tell you how many times that came up in counseling. Nem tudom elmondani, hányszor fordult elő a tanácsadás során. The problem in that marriage, Hogy a házasságban az volt a probléma, the husband was treating his wife like one of the children. hogy a férj úgy bánt a feleségével, mintha az egyik gyereke lenne. No, your wife is not your A child. feleséged az nem a She's your gyereke, wife. hanem a feleséged. And may I also say that sometimes wives treat their husbands like children? És elmondom, hogy fordítva is igaz, hogy néha a feleség bánik úgy a férjével, mintha a gyereke lenne. You're correcting your husband just like you correct the children. És így rászólsz a férjedre, mint ahogy rászólsz a gyerekeidre. Treating your husband like he's a És child. úgy bánsz a férjeddel, mint egy körök lenne. So it works both ways. Tehát ez így és úgy mind a két irányban érvényes. Your wife is not your child. Mert a feleséged nem a gyermeked. In chapter 6 and verse 5, slaves, servants, be obedient to them that are your masters. A 6. rész 5. versében ti szolgák, engedelmeskedjetek a ti uraitoknak. Your wife is not your slave. A feleséged nem a rabszolgák. Some husbands treat their wives like they're slaves. Bizonyos férjek úgy bánnak a feleségükkel, mint hogyha a rabszolgáik Start lennek. snapping their fingers and expect the wife just to jump whenever he speaks. És csettintésre azt várják, hogy a feleségük ott készen álljon. Now she's your wife. Ő a feleséged.
your helpmeet, your loving partner. Segítő társadat, akivel szeretetteli közösségben vagy. Equal with you before the Lord. Az Úr szemében egyenlő. Yet she takes a submissive role because God commanded it. Mégis más az ő szerepe, egy alárendelő szerepe van, mert Isten ezt parancsolta. So dear ladies, let Christ be your example. Hát hölgyek, legyen Krisztus a ti példátok. As the church is subject to the headship of Christ. Ahogy a gyülekezet alá rendeli magát Krisztus főségének. Dear wives, submit themselves under the authority of their husband. Hát kedves feleségek, alá magatokat a férjetek tekintélyének. Marriage is a covenant, not a contract. Tehát a házasság szövetség, nem pedig szerződés. And would you then, ladies, fulfill the will of God? És hölgyek, kérem, hogy töltsétek be Isten akaratát. Szeretném, hogyha most is leírnánk, talán csak egy mondatban, hogy Isten így dolgozott a szívemben ennek a prédikációnak a hatására. Inkább a nőkhöz szólt, de hiszem, hogy még a másik fele hátra van, amikor a férfiakhoz fog szólni. És imádkozzunk, hogy ez nem újjon el nyomtalanul.